Econ Színpod, ahol a mérnöki szimuláció és a valóság találkozik. Digitális modellezés, szakmai trendek és ipari megoldások hétköznapi nyelven. A szereplők az Econ munkatársai, de a műsorban független magánszemélyként egyéni mérnöki tapasztalataik alapján nyilatkoznak, nem feltétlenül az Econ hivatalos álláspontját képviselik. A műsor szórakoztató, ismeretterjesztő céllal készült. Műsorunk független, melyet külső fél sem anyagilag, sem szolgáltatásokkal nem támogat. A műsorban nem szerepel szponzorált tartalom. A műsorban megjelenő esetleges termék vagy szolgáltatás ajánlások a készítők saját tapasztalatain alapulnak, nem minősülnek szponzorált tartalomnak. Egy újabb nap, egy újabb színpod, és a mai vendégem pedig Horváth Ákos. Igazság szerint az első adásban Sziasztok. Már találkozhattatok vele. Szia Ákos, örülök, hogy itt vagy velem Sziasztok. ismét. Igazság szerint veled sportról szeretnék beszélgetni, mert tudom, hogy te nagyon nagy sportember vagy voltál, vagy már megint az vagy, hogy Amatőr. alakult az életedben ez a sport dolog. Egy picit tudsz róla mesélni, kérlek. Gyerekkoromban is sokat szerettem mozogni, és azt hiszem harmadikos lehettem az általános iskolában, amikor én elkezdtem öttusázni. Hát eleinte az valójában csak 2 tusa, futás és úszás, de aztán én ott ragadtam elég sokáig, egy 8-9 évig. De rendesen a lövészetet és a lovaglást Én is eljutottam akkor... teljesen az 5 sportágig, tehát úszás, futás, lovaglás, vívás, és hát akkoriban még lovaglás volt. Ugye ez pont Most már egy akadályverseny jellegű lett az idei belőle. évtől kezdve akadályverseny van, igen. Aztán én középiskola végén befejeztem a versenyszerű sportolást, és az egyetem alatt nem csináltam kb. Semmit. Minden egyetemista így van vele. Leszámítva a kötelező tornaórát, focizni jártam srácokkal, pingpongoztam, vitorlázó repültem, ami másfajta sport, ha úgy tetszik, már kicsit inkább technikai sport, de azért, ha az ember kint van reggel 8-tól este 8-ig a mezőn, akkor rájön, hogy árnyék nélkül az is egy sportteljesítmény. És akkor utána az első munkahelyem alatt már nem sportoltam aktívan, legfeljebb annyi, hogy biciklivel jártam dolgozni, és amikor az Econhoz kerültem, utána 2016-ban, azt hiszem, volt egy kollégánk, aki kezdeményezésére beneveztünk az Ultra Balatonra, így elkezdtem futni újra, ha úgy tetszik, egy 10 év szünet után, és én azóta is napi szinten vagy rendszeresen futok. Úgyhogy igazából az Econnak köszönhetem, hogy újra futok. Meg van csapatunk is, nem? Az Ultra Van az Balatonon Econ Run szoktatok nevű csapatunk, indulni. Ultra Balatonon futunk, meg az Ultra Balaton Trailen, tavaly részt vettünk az Ultra Tiszatón is, bár én azon pont nem voltam ott, de merem állítani, hogy oszlopos tagja vagyok ennek a csapatnak. Hogy fér meg a sport, meg a mérnöki világ az életedben? Hát a gyerekek előtt egyszerűbb volt, jelenleg sokkal nehezebb. Én nagyon sokat futok este, 8 után, 9 után, sötétben. Így. Ez rekreációs futás, vagy inkább menekülés? Hát ez is. Meg azért én szeretek célokra készülni, vagy versenyekre készülni, de hozzáteszem, hogy nagyon rossz versenyző típus vagyok, tehát hogy én... Nagyon szeretsz nyerni? Vagy nehezebb Nem, ezt nagyon elizgulom elizgulod. versenyeket, és ezért nem nagyon szeretek versenyre járni, de ettől függetlenül a teljesítményorientáltság az mindig ott van. Nyilván volt sportemberként, azért ez mindenképp nyomot hagyott rajtad. Hát így a koromban most már lassan el kell engedni a célokat, de amúgy meg igen rekreációs céllal is, tehát kiváló kikapcsolódás, az olyan fél óra, 3-4 óra, 1 óra, mikor amennyi épp jut. És az Ultra Balatonon mekkora szekciókat futtok egyenként? Az Ultra Balatonon mi az első évben, 2016-ban elkövettük azt a hibát, hogy mindenki csak egyszer futott, és volt, aki megpróbálkozott maratonnal, volt, aki félmaratont futott, többek között én is, és így elég lassan értünk körbe, és akkor azonnan a második évtől kezdve szép lassan tökéletesítettük a technikát, most már mindenki általában 2 fut, van közte 7-8-9 óra pihenő, és akkor így fejenként olyan 10 és 30-40 kilométer, hát a 40 az már nem, de inkább 10 és 30 ez már egy között. maraton, igen. Hát úgy értem, a 40 az ugyanígy, hogy 2x20, 2x20, aha. de általában azért mi elég nagy csapattal megyünk, 9-10-11 fővel, amikor mennyi jön össze, és így viszonylag normális távolságokat kell futni. Futottál valaha maratont? 2.
Itt Budapesten? Igen, mind a kettőt, 17-ben és 18-ban. És mennyi idő alatt készültél fel? Fél év. Tehát én futottam rendszeresen akkor, és jött az ötlet, hogy ha már ennyit futok, akkor csak egy kicsit kéne még hozzátenni, hogy egy maratonra normálisan felkészüljön az ember. Tehát abban biztos voltam, hogy le tudom futni, de megint csak a teljesítmény orientáltság abba az irányba terelt, hogy akkor valami viszonylag normális idővel, mármint az én szintemen értelmezve meglegyen, úgyhogy végül is sikerült mindkétszer 3,5 órán belül futni. Ami lehetne jobb is, talán idén van egy ilyen kis kósza gondolatom, de ezt a család még nem tudja. Ja, még nem tudják. De ha 3,5 óra alatt lefutod, akkor ez azt jelenti, hogy ügyesebb vagy, mint jó páran a maratonfutók, akik az 1900-as évek elején futottak világcsúcsokat. Na, jó, de hát azért az egy nagyon más kor volt. És nem tudom, mikor döntötték meg a 3 órás maraton rekordját, de gyanítom, hoztam hogy erre neked elég, statisztikát. elég hamar. Na, hát ez látható már az 1910-es években. Ó, akkor már 3 akkor 3 óra alatt futottak már, igen. De mondjuk a női rekord az legalább... Jó, de nők sokkal később futhattak egyáltalán maratonon, szóval azt nem venném bele. Igazság szerint, hogyha a statisztikát megnézzük, már a 1910-es években megdőlt ugye a 3 órás rekord, és ugye, amit nagyon szerettek volna megdönteni, az a 2 órás rekord, hogy 2 óra alatt lefutni, mennyi? 42 kilométer? Hogy van pontosan? 42,2 kilométer. 42,2. Még belegondolni is sok. És ahogy látom itt a statisztikát, igazság szerint az 50-es évekig sikerült a 2 óra 30 alá menni, és utána fokozatosan javult egy kicsit, de valahogy a 2 órát még a 2010-es években se tudták megdönteni. Hát és ez még mindig áll, ugye? 2 órás csúcs az hivatalos világrekord még e felett van. Kelvin Kiptum kenyai futotta 2 óra 35 másodperccel. Annyira nem volt meglepetés, hogy ő világcsúcsot futott Chicagóban, az sajnos ugye rossz hír, hogy ő már nincs közöttünk, így ő már nem fogja megdönteni a 2 órás csúcsot, de amiről érdemes itt beszélnünk, és amiért itt vagyunk, ugye az Eliud Kipcsogének a 2 órás kísérlete volt, amiből ugye 2 is volt, és hát a második az sikerült, de az nem hivatalos világcsúcs, mert nem a versenykörülmények között futotta, és a Nemzetközi Atlétikai Bizottság szabályaitól eltérő körülmények között. Tehát csak akkor hivatalos egy maraton eredmény, ha te egy hivatalosan megkérdetett maratonon futod le? Nem, még ennek is vannak feltételei. Megvan, hogy mennyit lejthet a pálya. Hát azt hiszem a bostoni pálya az, amin nem lehet világcsúcsot futni, ha jól emlékszem, az túl sokat lejt. Nem lehet a rajt és a cél egymástól adott távolságnál messzebb, gondolom a hátszél miatt leginkább, tehát hogyha egy irányba futunk sokat, akkor legalább legyen szembeszél is, hogyha épp olyanok az időjárási viszonyok, illetve a nyulazásnak is megvannak a speciális szabályai, illetve hát az a szabály, hogy a nyúl nem állhat be menet közben. Ez mi ez a nyulazás? Nekem ez egy nagyon idegen kifejezés. A nyulak azok a futók, akiknek fizetnek azért, hogy egy adott tempóban fusson a mezőny előtt, vagy a mezőny elején, és ők diktálják az iramot. Ugye a futás az a sport, vagy az is egy olyan sport, ahol sokkal könnyebb mást lekövetni, ne adj Isten másnak a szélárnyékában futni, mint egyedül menni legelől. Ezért fizetnek profi sportolóknak, hogy ők nyulak legyenek. Mennek 15-30-35 kilométert elől, aztán ők jellemzően kiállnak, vagy pedig a végén. Az utolsó kilométeren elengedik a mezőnyt. Hát odáig nem jutnak el sajnos, tehát ha el tudna jutni valaki 40 kilométerig abba a tempóba, akkor valójában be is fejezik. Általában egyébként befejezik, nem mindenki, de ők nem feltétlenül alkalmasak arra, hogy világcsúcsot fussanak, de általában a nyulaknak pont az a célja, hogy világcsúcs körüli tempót diktáljanak, hogy sikerüljön megdönteni. És Kipcsogének milyen körülmények között sikerült megdöntenie, akkor úgymond nem hivatalosan ezt a 2 órás rekordot? Hát ugye ez egy nagyon mesterségesen megalkotott környezet volt, nem messze tőlünk Bécsben futotta, egy lényegében nyílegyenes pályán, a 2 végén egy-egy fordítóval, tehát egy körözött körbe-körbe. Ez a videó, ez konkrétan az első kíséreténél készült, amit Monzában próbált 2017-ben. Ugye ő van piros pólóban, a többiek a nyulak. Nagyon zárt formációban futnak előtte. Igen, ennek a kísérletnek az volt az elmélete, meg hát egyébként a gyakorlati tapasztalata is, hogy van egy olyan speciális
formáció, ami a legkedvezőbb szélárnyékot biztosítja számára, és így jelentősen kisebb energiabefektetéssel képes a világ csúcstempóban haladni. És hát itt jön a képbe a szimuláció, mert ezt nyilván előtte begyakorolták, kipróbálták, valószínűleg sok-sok edzésen keresztül, szimulációval ki lehet próbálni, vagy legalábbis virtuálisan meg lehet nézni, hogy mi az optimális formáció, az optimális távolság a futók között, illetve hát itt az indokolatlanul nagynak tűnő időmérő tábla mögött és a futók között mi az a távolság, amit érdemes tartani. Ha megnézed a videót, még mintha vetítve lenne lézerrel eléjük egy csík is. Ugye ez egy Tesla a képen, vagyis hát az autó, ami ment előtte, és a Teslába, ha jól tudom, akkor beprogramozták azt a tempót, amivel meg lesz a 2 óra, és ezzel a lézeres technológiával vetítették oda eléjük ezt a vonalat, amit követniük kellett. Tehát elvileg, ha pont a vonal mögött futottak, ahogy itt a képen látható volt, akkor még megvolt a tervezett tempó. De milyen érdekes, hogy futnak előtte jó páran, de fut valaki mögötte is. Én azt gondolnám, hogy ha csak előfutnak, az bőven elég neki. Nem, az áramlástan az ilyen, az autók mögött is, vagy kamionok mögött egy hatalmas örvény látható, ez kamionoknál, buszoknál jobban kijön, ami visszafele húzza a járművet. Ez igaz az emberekre is, van mögötte egy leválási buborék, úgymond kisebb nyomású térrel, ami megpróbálja őt hátrafele húzni, tehát valamekkora erő, az ő hátán keletkezik, úgymond egy szívó erő. A mögötte lévő futó ezt hivatott csökkenteni. Erre van több jó példa, az egyik érdekes kitekintés az azt hiszem a 924-es Porsche, amire azt mondták, hogy igazából ha tolatna, akkor gyorsabb lehetne, és én nagyon szerettem a 2000-es években a Mythbusters című műsort. Az nagyon jó volt. Akik megcsinálták azt, hogy úgy fordították meg a karosszériát a 924-es Porsche-n, hogy valójában a motor, a váltó, az ülések minden rendes menetirány szerint maradt benne, csak a karosszériát fordították meg rajta, és így kísérleteztek azzal, hogy mennyi a végsebesség, azt hiszem talán ez volt, hogy mindenki azt mondta, hogy elvileg a csepp alakot jobban leköveti, ha meg van fordítva a karosszéria. Az eredményre már nem emlékszem, de minden esetre egy vicces dolog. A másik, amiről talán majd még fogunk beszélni, az ugye a biciklizés, az országúti kerékpározás, ahol ennek szintén hatalmas jelentősége van. És hoztál nekem egy jó képet erről a igazság szerint, amit az előbb beszéltünk, hogy a Tesla mögött van nekik ez az óriási leválási buborék. Igen, ezen a képen jól látható, hogy az a tábla egy hatalmas leválási örvényt generál maga mögött, és az autó mögött is van valamekkora, bár ugye a Tesla az egyik legáramvonalasabb jármű jelenleg a piacon. Hát az a cél, hogy ebben a buborékban, vagy ennek a buboréknak egy részébe a futók kvázi beférjenek, és egy picit ilyen légüres térben befussanak, hogy ezáltal csökkenjen a mellkasukon a légnyomás, ha úgy tetszik. És ebben a bolyban kvázi minél hátrébb van valaki, de ugye nem a leghátsó ember az, akire a legkisebb légellenállás hat, hanem valahol előtte, az az ideális pozíció, ott lehet a legkisebb energiabefektetéssel adott tempóval haladni. Tartani ezt az adott tempót, igen. És nyilván erre akkor elsegített, hogy a Teslának beadták, hogy hány km/h menjen. Persze, hát itt ki volt számolva, hogy mondjuk 21,1 km/h kell menni, beprogramozták, nagyon pontosan tartsa, és vetítette azt a lézerfényt oda eléjük, de egyébként hozzáteszem, hogy ezek a futók, tehát a profi futók, ők plusz-minusz, nem tudom én, 2 másodperc pontosan ismerik a tempót. És a nyulak amúgy cserélik egymást? Többek között ezért volt érvénytelen a rekordkísérlet, Monzában is, és aztán Bécsben is. Tehát ők futottak, nem tudom én, 5-7 kilométert egy-egy nyúl, és utána cserélték egymást. Na, és ugyanebben az elemzésben vannak amúgy képek arról, ezekről az elrendezésekről. Van egy önállóan futónak a vizsgálata, van úgy, hogy az autó előtte van, illetve hogyha ebbe a, hát nem is tudom, nyíl alakú bolyba futnak. Tehát modellezzük az autó és a futók körül lévő szabad légteret. Ezt egy kellően nagy ilyen térnek kell elképzelni. Ugye itt az van, hogy az autó meg a futók a modellben állnak kvázi, és a levegő fúj körülöttük a beállított sebességgel. De ennek ugyanaz lesz az eredménye, mint hogyha ők futnának, és a levegő állna. Igen. Ugye egy dolog nincs itt figyelembe véve,
aminek a hatása nyilván valamekkora, de mondjuk úgy, hogy még nem feltétlenül tartott az áramlástani szimuláció, hogy ezt bárki bármikor, bármilyen körülmények között szimulálja, az mégpedig a mozgás maga. Tehát az, hogy a karjai meg a lábai mozognak a futóknak, ekkora léptékben, tehát hogy nem is egy ember, hanem 8 embernek keze, lába mozogjon, ez még hát nem elképzelhetetlen, de jelentős erőforrások szükségesek a szimulációjához. Na és ennek ugye az eredményeit, ha megnézzük, erről a leválási zónáról, ami kialakul ugye a test mögött, az itt ez a ilyen kékkel látható zóna. Erről beszéltél az előbb. Igen, tehát a zöld, az, ha megnézitek a színskálát, az lényegében pont ez a 21,1 km/órának kell lennie, az is, és minden, ami ennél a kékesebb irányba van, az kisebb sebességű zóna, ami sárgásas, pirosas irányba, az pedig nagyobb. Hogyha csak a futót nézzük a bal felső sarokba önmagában, akkor olyan az áramkép, amilyen, ott van mögötte, a háta mögött az a szép, nagy, alacsony sebességű zóna, ez a leválási buborék. Hogyha az autót nézzük a futóval együtt a jobb felső képen, akkor látható, hogy az előtte lévő autónak a légörvénye az már kihat a futóra, tehát ha kellően közel megyünk hozzá, és ebben a léptékben ez akár a képen mutatva kb. 5 méter lehet. Ennél a sebességnél már elegendő, hogy csökkenjen a légellenállás a futón, akkor a bal alsó képen látható, ugye ha csak nyulakkal fut, hasonló hatás érhető el, ugye ott a sötét-szürke figurát kell nézni, ő van az ideális pozícióban, és a jobb alsó ábra az a autó plusz a nyulaknak a kombinációja. Hát igen, jelentősen csökken az átlagos szélsebesség, ami éri. Igen, és egyébként ebből látszik, hogy a delta formáció két szélén lévő futóknak is van pozitív hozadéka. Nyilván, ha egy sorban, libasorban futnának, már az is jobb, mint ha tök egyedül kéne futni. Már ezért repülnek a kacsák is V-alakban, nem? Hát az egy kicsit más miatt van, de többek között egyébként végül is igen. Ők nem a légellenállást csökkentik, ők az egymás szárnyáról leváló örvényeket használják ki arra, hogy kisebb energiabefektetéssel tudjanak repülni. Ott is a sor elején menni a legrosszabb. Ráadásul aki elől megy, annak még tájékozódnia is kell tudni, a többi azt csak követi. Na de visszatérve a képre, tehát látható, hogy a delta formáció jobb és bal szélén lévő futóknak, nyulaknak is van szerepe abban, hogy ez a légellenállás a sötét-szürke ideális pozícióban lévő futónak a legjobb, vagy legkedvezőbb legyen. És most csak nézem a számokat, tehát azt mondtad, hogy 21 km/óra. Ami hát úgy jön ki a 2 órás maraton. Tehát azt kellene tartani, és ahhoz képest a kék az a 8. Hát 8-10, igen. Ennyivel kisebb sebességű levegőt érez ő maga körül. Aki rendszeresen jár futni, azt tudhatja, hogy ennek körülbelül egyébként pont ilyen 14-15 km/óra környékén kezd jelentősebb hatása lenni. Ez alatt nem nagyon érzi meg az ember, hogy mekkora szembeszélben, pontosabban mekkora menetszélben fut, ellenben, hogyha egy jó szeles napon megy ki valaki futni, és pont szembeszélben kell futni, akkor az nagyon rossz. Hátszélben meg nagyon jó. Eindhoveni Egyetem megcsinálta ugyanezt a formációt, csak ők próbáltak többféle formációt is rendesen szélcsatornában elemezni, hogy ugye a nyulak hogyan, ugye ez a delta alak volt, az előbb itt meg egy ilyen fordított V alakba futnak előtte, hogy esetleg melyik a jobb. Igen, hát az nem derült ki az előző áramlástani szimulációs tanulmányból, hogy nyilván vizsgáltak több formációt, több kombinációt, és akkor azt mondták, hogy az ideális. Az Eindhoveni Egyetem, ha jól emlékszem, híres arról, hogy a sporthoz kapcsolódóan sokféle áramlástani mérést csinálnak. Hogyha a költségeket összevetjük, akkor azért nyilván nagyon más lépték. Bár egyetemi környezetben ez egy kicsit talán máshogy számolódik, mármint a szélcsatorna költsége, de azért üzemeltetni egy szélcsatornát napokon át adott esetben az elég drága mulatság tud lenni. Szimulációval mondjuk úgy, hogy a nem tudom én 10 potenciális formációból 8-at ki lehet dobni, és azt mondani, hogy na itt van az a 2, ami a legígéretesebb, és akkor csak ezt a 2-t kéne megvizsgálni szélcsatornában, és adott esetben kipróbálni a valóságban.
ez az, amihez a szimuláció nagymértékben hozzájárul. És egyébként itt a képen pont azt látjuk, hogy nem is biztos, hogy az a delta formáció volt a legideálisabb. Lehet, hogy találtak itt egy jobbat, egy ilyen fordított V-alakot. Amikor Bécsben futott, sikerült megdönteni a 2 órát, szóval nehéz belekötni ennek az eredményébe. Mennyi volt? 1:59? 1 óra 59, 40 valamennyi. Pár igen. másodperc. Igen. 45, azt hiszem. Igen, ez a Bécsinek az eredménye. Igen, ezt a fordított V-alakot használták. 41 irán futó vett összesen részt a kísérletben. Ők rotálták egymást időről időre. Hát Kipchoge végigfutotta. De akkor az a lényeg, hogy neki sikerült most megdöntenie a 2 órás, hát nem tudom, álomcélt. Jelenleg ő az egyetlen ember, aki valaha 2 órán belül futott. Szerinted mennyi volt ebben az ő egyéni teljesítménye, és mondjuk mekkora annak a szerepe, hogy egy egész csapat segítette neki kitalálni ezeket a formációkat, meg megvalósítani ezt az egészet? Nem vagyok profi sportoló, nehéz megítélni, de nyilvánvaló egyébként, hogy ez egy csapatmunka. A szimuláció, a adott esetben célcsatornamérés, bár nem tudom, hogy mi volt előbb, a tyúk vagy a tojás, tehát hogy az Eindhoveni Egyetem azt mikor publikálta azt az eredményt, dietetikusok, az egész stábja, az edzői. Tényleg láttam arra is egy tanulmányt, amikor kerestem egy kicsit, mert mondtad, hogy erről szeretnél beszélni, hogy hogyan változott a futás során az ő energia bevitele, meg ugye a felhasználása. Az köztudott, a profi sportolók nagyon sok szénhidrátot visznek be a sport közben. Egyébként azt hiszem annyit nem tudnak bevinni sem a futók, sem a kerékpárosok, amennyit valójában elhasználnak egy verseny alatt. Ez az, ami az utóbbi években jelentősen fejlődik, más mellett, vagy többek között, a cipők mellett például. Ebben biztos, hogy van még lehetőség. És említetted a cipőket, arról akartalak még egy kicsit kérdezni, hogy az, hogy a futócipőket is elkezdték kicsit csúnyán mondva megmérnökölni. Szerinted ez mennyibe járulhatott hozzá az ilyen elég komoly maraton eredményekhez? Az nem titok, hogy ezek a cipők, vagy ezek ilyen karbontalpas, vagy karbonbetétes cipőkről beszélünk. Van bennük Tehát rendesen szénszálas egy szénszálas talp van benne, Aha. ami meglehetősen jó rugalmassággal ruházza fel a cipőt, tehát a befektetett energia egy jelentős része az visszaadódik a futóra. Tehát kvázi visszadob a földről. Igen. Nagyon nehéz bennük futni, igazából csak a profik tudnak. De miért kényelmetlen? Te próbáltál már valaha ilyen cipőt? Nem. De volt olyan kollégánk, aki próbált, és gyorsan el is adta, azt hiszem. Vagy legalábbis mondta, hogy mégsem volt annyira jó ötlet megvenni. Egyébként tök vicces, pont a minap láttam egy összehasonlítást, hogy nézett ki egy maratoni cipő 1970-ben, és hogy néz ki egy mai cipő. Hát a 70-es években ilyen nagyon lapos talpú, hát ránézésre könnyű cipő, tehát nyilván sok anyag abba se volt, de hát akkor a talp technológia még nagyon máshol járt. Ugye ma már ezek a habok, amik akár a amatőröknek szánt futócipők talpában is megtalálható, az komoly mérnöki munka eredménye. Hova, milyen habot, miért annyit, hány milliméter vastagon, stb. Ezekre nagyon sok pénzt áldoznak valószínűleg a futócipőgyártók, itt a legnagyobbakra kell gondolni. Ez nyilván jótékony hatással van egyébként ma már az amatőr futók izületeire is. Ha valaki jól választ cipőt, sokkal kisebb az esély a sérülésre, mint mondjuk 25-30-40 éve volt. Futáshoz szerintem térjünk át a kerékpározásra. Én például nagyon szeretek biciklizni, tehát hogyha lehet választani a futás és a kerékpározás között, akkor inkább az országútra kimenni, és akkor egy ilyen jót menni lehetőleg hátszélben. De még hatványozottabban előjön ez, hogy csapatban kell dolgozni, vannak ugye ott is akkor nyulak analógiát használva, tehát akik segítik ugye a csapatnak a közös eredményét, meg a kerékpáros versenyek is nagyjából úgy zajlanak, hogy ez nagyon sokáig egy bolyban haladnak, és lehet, hogy a végén mondjuk kitörnek 2-3, akik oda mennek és megnyerik. Tehát a kerékpársportban a pusztán nagyobb sebesség miatt az aerodinamikának igen jelentős hatása van. Az hozzátartozik az igazsághoz, hogy én nem kerékpározok, még amatőr szinten sem, tehát hogy amióta hegyvidékre költöztünk, azóta elő sem vettem a biciklimet,
mert ha egyszer legurulnék, akkor haza is kell menni, ami futva jobban megy, meg egy mountain bike-kal kevésbé izgalmas, de hát a 2000-es évek eleje óta én nyomon követem a országúti kerékpárt, én imádom. Hát én képes vagyok megnézni egy 4-5 órás szakaszt egy az egyben. Nyilván az elején csak megy a háttérben, de azon kevés emberek közé tartozom talán, aki számára ez élmény. És hát ugye, amit mondtál is, hogy a kerékpársport az igazából csapatsport. Ezt szerintem nagyon sokan egy jó darabig nem értik, aki leül nézni országúti kerékpárt hosszú órákon át. Nem, mert csak azt hallgatja, hogy éppen melyik városról, ahol elhaladnak, milyen érdekességeket mond be a kommentátor. Ez az egyik szépséget, a másik meg az utolsó fél óra, 1 óra, amikor nem tudom, jönnek a nagy hegyek, meg jön a sprint felvezetés, ott kezd igazán izgalmas lenni. Az aerodinamika, mondjuk pont nem a hegyeken, de mondjuk egy sprintben ott képbe kerül. És ott jön képbe az, hogy ez miért csapatsport. Tehát ugye egy sprint felvezetés az úgy néz ki, hogy minden csapat, ami versenytől függően 7, 8, 9, 10 fő, ott általában mindenki egy kijelölt versenyzőért dolgozik az adott csapatban, aki majd az utolsó 100 méteren fog legelőre kerülni. Akkor ott leadja az összes maradék teljesítményt. Az összes wattot leadja, amit csak tud, előtte pedig szép sorban összeáll a csapat egy vonatba, libasorba szépen egymás mögött. Elég jól tud kinézni egy ilyen sprint felvezetés, amikor 4-5 csapat is próbál helyezkedni, és a legjobb pozícióba juttatni majd azt a versenyzőt, aki a legerősebb közöttük, de mondjuk a céltól 1 kilométerre ő még csak a 5., 6., 7. helyen halad. De ő lesz a végén az első, vagyis hát az a cél, hogy ő legyen az első. Szépen sorba állnak ki előre a többi csapattársa. Hát meg ott a taktikázás is benne van, hogy mikor hát álljon ki a másik csapat, kell. hogyan helyezkedett éppen. Igen. Másik csapattagra, vagy másik csapatra esetleg átváltani, ott ugye szaknyelven úgy mondják, hogy rakni a kereket, tehát kit követsz, minél közelebb, tehát ott tényleg centiméterekre mennek egymástól a kerékpárok kerekei. Ott is minél hátrébb vagy, igazából annál kisebb a légellenállás, egy csomó energiát meg lehet spórolni. Van egy videó szintén az Eindhoveni Egyetem szélcsatornájából, amit egyébként aztán CFD szimulációval is megvizsgáltak. Ez inkább a bolyozásról szól, tehát ugye egy Grand Touron elindul 160-180 versenyző, és akkor látható a tévében ugye, hogy mint egy nagy hangyaból ők haladnak együtt. Na most, aki legelől megy, ő fogyasztja a legtöbb energiát, és utána sorról sorra, minél hátrébb megyünk a mezőnyben, drasztikusan csökken a légellenállás és a szükséges befektetett energia. Ott kijelezte, hogy aki hátul ment, annak csak 17% volt az elölmenőhöz képest. Nagyon-nagyon lecsökkent. Sőt, 6%. 5-6-7%-ra is le tud csökkenni az elsőhöz képest. És hát ugye ennek a videónak az érdekessége az, hogy ezt az ANSYS szuperszámítógépen le is szimulálta. Hát itt láthattunk egy pár képet róla, hogy alakulnak ezek a légellenállások a mezőnyben. Egy ilyen modell összerakása és szimulációja igen komoly számítógépeket kíván, pusztán azért, mert nagyon összetett a modell, tehát nagyon sok versenyző van, és minden egyes versenyző körül megfelelő mértékben fel kell bontani a teret, ugye ez a véges térfogat módszerrel történt szimuláció. Egy ilyen szimulációt otthon, egy laptopon nem lehet összerakni. Van is erre egy jó kép, látszódik a biciklista körüli hálófelbontás, szimulációs hálófelbontás, és ugye az ilyen kritikus részeken, mint ugye elől a kerék, ami töri a levegőt, illetve a sisak, biciklistának ugye az arca, nagyon sűrű hálófelbontást kell alkalmazni. És azért ez nagyon hirtelen meg tudja dobni a hálóméretet, ami akár milliárdos nagyságrendű is. Igen, ha jól emlékszem, az a mezőny szimuláció, vagy boly szimuláció, az olyan 3 milliárd cella volt végeredményben. És ugye ez azért durva, mert minden egyes cellára nekünk ki kell számolnunk az egyenleteknek az eredményét. Igen, memóriában, processzorban, igen, mindenben nagyon sok kell. De ha csak egyetlen egy biciklist nézünk, mondjuk itt, ami a képen van, már ez sem egy kicsi modell, de ez mondjuk úgy, hogy normál ipari keretek között megvalósítható. Ami már nehezebb, az a mozgás szimulációja. Mondjuk itt a konkrét esetben ő valószínűleg lejtőzik, és próbálja a legkisebb légellenállású pozíciót felvenni.
ezeket is általában a biciklisek a szélcsatornában begyakorolják. És akkor ő tudja gyakorolni, hogy milyen pozícióban kell pont tartani a lábát, a kezét, a fejét. Ezt a síelők is szokták egyébként is csinálni, ők ugye még gyorsabban mennek, ott a 100 km/h sem ritka, és pár centiméteren is sok múlhat. Hova érdemes rakni a kezét, a könyökét, be kell húzni, ki kell rakni, fejét hogy tartsa. Ezeket mind be lehet gyakorolni. Meg én úgy tudom, amúgy a biciklisták szoktak szőrteleníteni is. Igen, na most én ezt csak, mint mondtam, nem biciklizek, tehát saját tapasztalatom nincs, és nem is feltétlenül néztem utána, de ha jól tudom, igazából 2 oka van. Az egyik a szőrtelen lábnak előnye, hogy ha elesik, a sebbe nem ragad bele a szőr, és jobban gyógyul. Ja, meg könnyebb gondolom kitisztítani. Meg könnyebb kitisztítani, illetve szerintem vannak egy páran olyanok, hogyha menetszélben lobog mondjuk úgy kicsit hosszabb lábszőrük, vagy ilyesmi, begyullad a szőrtűző. Ezt nem tudtam, azt hittem csak kellemetlen érzés neki. Nem, én úgy tudom, hogy be is tud gyulladni, tehát hogyha valaki erre érzékeny, akkor az fájdalmas lesz neki a nap végén. Tehát aerodinamikai oka van esetleg? Valamennyi van, de abban nem vagyok biztos, hogy ez igazából kimutatható. Annak már több van, hogyha speciális ruhát vesz föl valaki, tehát ugye ez a golflabdához hasonlító ruha, csak ezt fordítva szokták elérni, hogy kis bütykök vannak a ruhán. Vagy mint az úszóknál volt 2008-ig, ugye ez a Cáparuha. Cáparuhának hívták, igen. De azt utána betiltották. Azt betiltották, de azokat a világcsúcsokat már rég megdöntötték, amit akkor úsztak, pedig akkoriban mindenki azt hitte, hogy ez megdönthetetlen lesz. Hát ennyit fejlődött 15 év alatt az úszósport, meg úgy egyébként az összes sport, ami nem feltétlenül egyébként a izomerő fejlődését mutatja szerintem, hanem inkább a mögöttes sporttudományét. Mert amúgy biciklizésnél, ha visszatérünk a bringázásra, ugyanez igaz, hogy nagyon nem mindegy, hogy milyen pozícióba ülsz a biciklin. Hát nyilván van ugye a boltba menős kis kosaras bicikli, igen, ahol nagyon kényelmesen lehet ülni, mint egy chopperen, de hát azzal nem lehet versenyt Hát a városban jó. De a városban nagyon kényelmes, igen. És ugye itt például ennek a szimulációs eredménynek, vagy a szimulációs összehasonlításnak az volt a célja, hogy ezeket a különböző pozíciókat, amikor valaki kvázi ráfekszik a kormányra, megvizsgálja, hogy mi van-e különbség közöttük, és ha van, akkor meg mekkora. És eredményben amúgy kijött, hogy nyilván azzal, hogy minél jobban nekifekszel a kormánynak, csökken a felületed, ugye, amit érhet a szél, és ugye tud téged lassítani, és azért van benne különbség, hogy igen, sokkal kisebb lesz. Hát nem sokkal, de valamennyivel kisebb lesz a légellenállásod, minél jobban ráfekszel a kormányra. Ugye ennek van az extrém példája is, amikor, nem tudom, láttad azt a videót, amikor valaki annyira ráfeküdt a kormányra, hogy hátrafele szépen kinyújtja a lábát, és így csak fekszik a biciklin. Igen. Az egy nagyon extrém példa, de ha csak az, ami itt a tanulmányban szerepel, már ez is jól mutatja, hogy jelentős különbség van az egyes testtartások között, és ezt szimulációval is ki lehet mutatni. Hát aztán egy más kérdés, hogy a Nemzetközi Kerékpáros Szövetsége most már elég szigorú szabályokat hozott a testtartásra vonatkozóan lejtőzés közben. Köszönöm, betiltották ezt a nagyon kormányra sok fekvést. mindent betiltottak. Ebben nem vagyok teljesen biztos, de ha jól tudom, az a szabály, hogy a fenéknek mindig hozzá kell érnie az üléshez. Lejtőzéskor. Igen, és nem lehet elengedni a kormányt, meg megfelelő helyen kell fogni, tehát konkrétan fogni kell a kormányt, nem lehet az, hogy csak rákönyököl valaki, de egy pár éve még lehetett látni ilyen extrém lejtőzéseket. Meg ugye minél közelebb fogod meg ugye a kormányt a tengelyhez, ugye annál kisebb lesz a nyomaték, amit a kezeddel ki tudsz fejteni. Hát tehát, hogyha véletlen kontrollálni. Igen, nem lehet kontrollálni, és hogyha véletlen ráfutsz egy kavicsra, akkor nagyon könnyen el lehet esni. Ezek pedig az eredmények amúgy ez az összehasonlításhoz, és egyébként egész szépen kijön, hogy például, hogyha kicsit ledönti az ember a fejét itt a C-ábrán, akkor a hátánál elég komoly leválás tud kialakulni. Többek között ezért is használnak időfutamon, amikor ugye csak egyedül megy egy biciklis, és a cél az, hogy az adott távolságot minél gyorsabban megtegye egyedül, oda speciális bukós isakokat szoktak. Ez a kicsit ilyen elnyújtott alakú. Hát nem? Sokféle van ebből, most már egészen extrém irányokban megy el, szerintem erre is lesz hamarosan szabályzás. Tényleg az, hogy a hátrafele teljesen elnyúlik, az ma már teljesen bevett, de most már olyanokat csinálnak, hogy a vállra ráborul valamennyire, vagy előre nyúlik.
valószínűleg kilátni sem annyira jó belőlük, de a versenyzők felveszik a légellenállás csökkentés érdekében. Nem feltétlenül látszik erről az ábráról, de eszembe jutott az, hogy ugye maga a biciklinek az aerodinamikai dizájnja, vagy az aerodinamikai szempontok figyelembevétel a tervezésnél, az ezeknél a kerékpároknál már a normál tervezés része, tehát versenykerékpárban úgynevezett aerobringák vannak. A súlycsökkentés szerintem ma már kevésbé téma, mert ezekkel a karbonszálas vázakkal ma már ezt könnyedén tudják teljesíteni. Az aerodinamikában még lehet talán találni egy pár százalékot, többet már nem nagyon. Olyan is van, hogy a küllőket ugye teljesen lezárják. Hát ennek az extrém példája ugye a pályakerékpár, Igen. ahol aztán meg tényleg 60 km/órával mennek körbe-körbe, és ott még nagyobb szerepe van. Oda ugye teli kerekeket szoktak használni, ott vannak nagyon furcsa biciklik, gondolok itt arra, hogy a vázkiképzés milyen, olyan helyen menjen mondjuk a váz, ahol amúgy is kitakar mondjuk az ember lába, és akkor a váz az egy ilyen szélárnyékos területre kerül. Jó, hát a bicikli feltalálásától számítva jó az, hogy most a két kerék végül egyforma méretű lett, és nem az első ülsz, tehát ahhoz képest, amióta kitalálták ezt a két egyforma kereket, a váz, nagyon hasonlít arra, mint ami, nem tudom, 50 évvel ezelőtt volt. Hát az már igen. Most az, hogy pontosan a vastagsága, a lekerekítése, hol milyen, azért abban vannak különbségek, de az alapfelépítése nem sokat változott az utóbbi időben bicikliknek. Ha így tetszik, az autó is sem változott, mert 4 kereke van, és motorja is gurul, így vagy úgy, még az elektromos autó is ugyanezt a sémát követi, de hát azért belül ezekben nagy fejlődés van technikailag. Hát aztán, hogy ez kijön a verseny közben vagy sem, az egy más kérdés. Meg hallottam olyan pletykákról, hogy előszeretettel rejtenek el ezekbe a biciklivázakban valahol egy kis elektromotort. Szerintem ez tiltja amúgy a szabályzat. Hát nyilván. Elég keményen. Nyilván ugye ezeket termokamerával nézik, hogy... Szúrópróbaszerűen szokták vizsgálni, hogy vajon van-e valami a vázban. Én bízom benne, hogy nincs. És azért látunk olyan versenyeket, olyan jó versenyeket, amilyet, ha nem a vázban van a dopping, akkor lehet, hogy máshol van, de talán ennek az időszaknak is már vége van. Állítólag most lesz egy olyan idézőjeles olimpiai játék, ahol lehet majd doppingolni. Olvastam a hírt, kíváncsian várom. Amúgy szerintem bizonyos szempontból izgalmas, de mindenképpen célszerű szétválasztani a kettőt. Nem szabad összekeverni. Egy olyan kitekintő kérdésem lenne felét, hogy szerinted a mérnöki háttérmunka, vagy mérnöki teljesítmény az a jövőben a sportban mekkora szerepet fog vállalni? És most nem a Forma 1-re gondolok, ami egy nagyon keményen technikai sport, hanem kicsit ez az ilyen, ahol még az ember teljesítménye van a főfókuszban. Nagyon egyszerű. Szerintem attól függ, hogy adott sportákban mennyi pénz van. Ha van benne pénz, és nyilván azokban van sok pénz, amit sokan néznek, meg sokan követnek, és lecsorog az amatőr szintre az adott sport, mert igazából ott lehet nagy bevételt generálni, hogy megveszed a futócipőt, emberek milliárdjai vesznek futócipőt, ezt ki kell szolgálni. Hát meg igazság szerint kvázi egy futócipővel neki tudsz állni otthon sportolni. És még majdnem olyan nélkül is, de nyilván elég gyorsan eljön az a szint, amikor az ember, ha teheti, akkor rákíván egy futócipőre, ha másért nem, akkor hogy legyen egy kis pszichológiai doping, hogy abban igen gyorsabban lehet futni. Tehát azokban a sportokban, amiben van pénz, abban egyre több mérnöki munka lesz mögötte. Már ha egyáltalán hozzá lehet tenni. Már csak a felszerelésben, meg akár a sport technikai kialakításában. Igen. Vagy az, hogy tényleg megmérik az úszót, vagy a biciklistát, hogy akkor hogy tartsa a kezét. Igen, tehát hogyha úgy értelmezzük a mérnöki részt, vagy kutatás részt, hogy belevesszük a mozgáselemzést, belevesszük a táplálkozástudományt, akkor a lehetőségek tárháza végtelen, és amelyik sportban van pénz, abban lesz is emögött kutatás és befektetett munka, és meg lesz az eredménye is. Amelyik sportban kevésbé van, vagy nem jól közvetíthető, és kevés emberhez jut el, ott ez sokkal nehezebb elérni. Visszatérve itt a ruházat szerepére, ugye, hogy most valaki szőrös, nem szőrös, cáparuhát visel úszáshoz, vagy esetleg nem viselt cáparuhát, és úgyis meg tudja dönteni ezt a világcsúcsot, amit azóta tényleg megdöntöttek. Szerinted milyen egy jó sportruházat? Kényelmes. Ennyi.
Pontosabban, hát ez sem feltétlenül igaz, mert Mert ugye van az a típusú versenysport, ahol meg úgy cipős kanállal belepasszírozzák magukat a ruhába, hogy minél jobb teljesítményt adjanak le, és utána meg rögtön másznak is ki belőle, tehát azt nem feltétlenül nevezném kényelmesnek. Ez ami bevillant, tehát hogy nagy különbség, hogy mi a jó sportruházat egy amatőr sportolónak, és mi a jó sportruházat egy profi sportolónak, aki az utolsó 10 másodpercet, az utolsó pár százalékot hajhásza. A profi sportolók hajlandók meghozni azt az áldozatot, hogy a versenyen kényelmetlen ruhában sportoljanak, ússzanak, fussanak, vagy bármi más csináljanak, csak azért, mert hisznek abban, hogy az a ruha, az a sportfelszerelés hoz annyit a pluszba, amennyit elveszítenek a teljesítményekből azért, mert egyébként kényelmetlen az a felszerelés. A cápa ruha volt híresen ilyen az úszóknál, hogy az nagyon nehéz volt felvenni, nagyon nehéz volt belepréselni magukat, nagyon szorított, és talán volt is, aki el is szakadt szerintem, és ahogy kijöttek a medencéből, azonnal mindenki amennyire lehetett, meg amennyire a neme megengedte, vette le magáról. Nem volt az kényelmes. Futóknál ez kicsit kevésbé kerül képbe, ha maga a ruházatot nézzük, az pedig hát a jó szellőzés, nem elegedjen túl benne a futó. Nagyon meglepő, de a legnagyobb, vagy a legjobb sportteljesítményt futásban meglehetősen hideg időben lehet elérni, tehát ilyen mondjuk 6 és 13 fok közötti hőmérsékleten, szélcsendben nem hevül túl az ember teste attól, hogy 2 órás maratoni időben közlekedik az utcán. De egyébként ez bármelyik amatőr futó is tapasztalhatja, hogy ha beköszönt a tavasz, elmúlnak a nagy hidegek, vagy jön az ősz, és végre nincsen nagy meleg, akkor drasztikusan fel tud javulni a teljesítmény, mert végre egy olyan hőmérsékletű zónában közlekedünk, futunk, ahol nem kell azzal foglalkozni, hogy ha jól öltöztünk föl, ha nem öltöztük túl az adott edzést, akkor nincs melegünk, vagy legalábbis sokkal kevésbé izzadunk, mint nyáron 40 fokban, amikor már hát lényegében nincs mit levenni. Télen meg nagyon könnyű túlöltözni az edzést, és túl melegünk lesz. És a ruházati gyártók amúgy ezt hogy tudják elősegíteni, hogy jó legyen a hőháztartása a sport közben az embernek? Hát tudom, hogy olyan anyagokat használnak, hogy az izzadságot ne fölvegye, hanem arról inkább elpárologjon, igen. Nagyon speciális anyagokat használnak ma már vagy síeléshez mondjuk, ezek az aláöltözetekre gondolok, izzadságot elvezetik, és segítik annak az elpárologtatását. Van ennek amúgy valami tudománya összefoglaló néven, hogy ezt vizsgálják, ezt a típusú emberi viselkedést, vagy hogy nem tudom, magának az érzésnek, és ez nem kell feltétlenül futásra gondolni, sőt, ott talán egy kicsit ez nehezebb is, ezt termokomfortnak hívjuk. Az anyagtudomány részét, mármint hogy a szöveteket hogyan és miként vizsgálják, az nagyon-nagyon messze áll tőlem. Ez egy külön szakterület. Az biztosan egy külön szakterület, és szerintem sokkal inkább jelenleg még tapasztalati úton megy ez, szimulációban valószínűleg ez sokkal kevésbé jelenik meg. Most az utóbbi időszakban, az elmúlt pár hónapban volt lehetőségünk bele folyni egy kicsit a termokomfortba, az anyagokba, az anyagok szimulációjába, és itt nem csak termikus részre kell gondolni, hanem a mechanikai részére is. Tehát az, hogy hogyan mozog egy ruha az ember testén, miközben ő fölemeli a karját, ez szimulálható ma már, és nem csak, hát én úgy szoktam hívni, hogy hollywoodi szinten, az animációs filmeknek köszönhetően, meg a egyéb számítógépes trükköknek köszönhetően ez a filmiparban már nagyon régen. Igen, ott a ruhagyűrődésre saját speciális fizikai motorok vannak. Csak azok mögött nem feltétlenül van sok fizika. Igen, tehát jól néz ki, meg ilyen csúszkákkal lehet állítani, hogy mennyire gyűrődjön, ne gyűrődjön, és tulajdonképpen ránézésre állapítod meg, hogy a valóságban ez az anyag így viselkedik-e, vagy nem. Ma már ott el lehet érni azt a szintet, hogy ez minden további nélkül elhiggye a néző. A fizikai tartalommal megtöltött szimuláció, amiket mi is csinálunk itt az Econban, ott ez egy kicsit azért még bonyolultabb. Tehát nagyon sok anyag jellemzőt kell kimérni, arra valamilyen modellt illeszteni, és utána még azt is figyelembe kell venni, hogy a szövés iránya az merre áll, ezt a modellbe be kell táplálni, vagy bele kell építeni, úgymond, és
utána megcsinálni a szimulációt. Ez a mechanikai része, a termikus része, az egy picit más, ez az, amiben nekem volt szerencsém az elmúlt időszakban tevékenykednem. Ott arról van szó, hogy az emberi test egy nagyon bonyolult termoregulációs rendszer, vagy egy termoregulációval felruházott rendszer, ahol az a cél, hogy a maghőmérsékletünk az adott szinten legyen. Maghőmérséklet alatt mit értesz? Hát ez a belső szerveink. Tehát a törzs. Ez a törzs, igen, ez a maghőmérséklet. Az egy adott szinten legyen, nem tudom, plusz-minusz fél fok, nem tudom a pontos számot, de valami nagyon szűk mesdjében kell mozognia, és abban a pillanatban ugye, hogy elkezdünk mozogni, sétálni, kocogni, futni, vagy akár csak nehéz fizikai munkát végezni. Vagy csak kifekszünk a napra. Vagy csak kifekszünk a napra, hőt kezdünk el vagy termelni, vagy a napsütés hatására hősugárzás ér minket, és életbe lép ez a termoregulációs rendszer, kitágulnak az ereink, vagy épp összehúzódnak, elkezdünk izzadni, hol kezdünk el izzadni, milyen mértékben, és nyilván az egész arra megy ki, hogy a maghőmérséklet közel konstans tudjon maradni. Szimulációs oldalról ez azt kívánja, hogy össze kell kötnünk egy hő- és áramlástani szimulációt egy ilyen termoregulációs rendszerrel. Ennek nagyon széles szakirodalma van, különböző bonyolultságú modellek már az 1960-as, 70-es évek óta fejlődnek, tehát a testrészeket külön-külön megkülönböztetik, egy emberi test mondjuk felépül 40 darab testrészből, és ezekre külön-külön ki lehet számolni, hogy adott testrész mennyit izzad, milyen bőrfelszín hőmérséklettel számolhatunk, és hogy adott bőrfelszínen milyen ruha van. Tehát ez egy input paraméter, be lehet vinni, hogy adott ruha az milyen hőszigetelő tulajdonsággal bír, vagy az mekkora úgynevezett Clow egységgel bír, ennek egy külön mértékegysége van. Hát virtuálisan föl lehet öltöztetni egy virtuális babát, megnézni, hogyha sapkát adunk rá, vagy kesztyűt, rövidujjú pólót, vagy pulóvert, kabátot télen, akkor adott környezeti körülmények között mennyire fog fázni, vagy mennyire lesz melege, nehogy Isten csak a lába fog fázni, vagy csak a feje. Mostanában ilyeneken dolgozunk. És mi befolyásolja azt, hogy egy ruhába komfortosan érezzük magunkat? Termokomfortosan, így kérdezem. Hát megfelelő szellőzéssel kell bírnia. Most nyilván én abban az irányba indulok el, hogy effektíve hőt termelünk, tehát hogy melegünk van, és azt gátoljuk, mert hogyha hideg van, akkor nyilván megfelelő szigetelő tulajdonságokkal kell bírnia. Nem véletlenül mondják réteges öltözködés. Levegő szorul be ugye az egyes rétegek közé, és igazából az adja a kiváló szigetelést, tehát a levegő a legjobb szigetelő ebből a szempontból. Ha melegünk van, akkor pedig mennyire képes szellőzni a ruha, mennyire engedi át a nedvességet, mennyire képes felvenni a nedvességet, mert vannak anyagok, amik egyszerűen semennyi nedvességet nem képesek felvenni, mások semennyire nem szellőznek, illetve hát, hogy mennyire változik meg a tulajdonságuk, ha nedves lesz, tehát ha beleizzadunk, akkor vajon mennyire változik meg az ő hőkapacitása, hővezetési tényezője, ezek mérhető mennyiségek, és utána a szimulációba be lehet építeni ezeket a tulajdonságokat. Ákos, nagyon szépen köszönöm ezt a mai tartalmas beszélgetést. Nagyon sok izgalmasat megtudtunk most a sportoknak a aerodinamikájáról, a termodinamikájáról. Szerintem nagyon érdekes beszélgetés volt. Köszönöm szépen. Remélem sikerült érdekes információkkal hozzájárulni a hallgatóság tudásához. A nézőknek és hallgatóknak nagyon szépen köszönjük, hogy velünk tartottak. Reméljük, nagyon sok hasznos információval ismerkedtek meg a mai nap folyamán. Hamarosan újabb epizódokkal érkezünk. Szimuláció és a valóság kapcsolatát fogjuk egy kicsit feszegetni, hasonlóan, mint ahogy Ákossal mai nap a sportokat elemeztük egy kicsit körbe, hogy mérnöki szempontból ezek hogyan működnek. Tartsatok velünk legközelebb is, az epizódokat pedig eléritek YouTube-on, Spotify-on, Apple Podcast-en, illetve különböző közösségi média felületeken. Akkor a következő viszontlátásig. Sziasztok! Sziasztok!